Na gyere, nyissuk ki, hát ezt ki lehet nyitani. Jaj, de szép. Hol van a kis vakon? És még ott is lehet nyitani. Ott is. Na, hogy nyitod ki? Na, ott vannak a lufik, na, lufik. Papa, fülező lufikat is ott. Ott is vannak. Gyere, nézzük meg a lufikat. Na, hol vannak a lufik? Ez kell. Még nem mutattam meg nagyon, hogy milyen nagyon ki lehet ezt nyitani. Ez csak így, és így, és így, de nem ilyen hosszú. Jaj, de szép, de szép. Nagyon szép. Mennyi modellka. Ott is vannak. Igen. Gyere, nézzük meg a lufikat. Gyere, na, nézzük meg. Nézzük meg. Nézzük meg. No. Ott fent vannak a lukák. Még megfogod. Nem bűrődösen nézzük. Nem bűrődösen. Ott is vannak lufik, apa. Azokat is meg kell nézzük. Ott fent. Így. Na ne hordjanak. Vonjuk. Janka, mutasd meg apának, hol van a bohóc? A bohóc hol van? Hova tette anya a bohócot? Oda tette anya a bohócot. Gyere, azt a tejet.